Dévaványa jellegzetes alföldi település, a Körös és a Berettyó által határolt síkságon fekszik. A város határában feltárt régészeti leletek bizonyítják, hogy a település évezredek óta lakott, első írásos emlékei az 1330-as évekből valók. Tehát a várossá válás az többször történt, mert ugye város volt Dévaványa, akkor még Ványa néven a középkorban, minden okirat a török időkben is így említi. 1879-ben vesztette el a városi rangot, de úgy, hogy önként mondott le a település, mert nem akartak a lakói portánként plusz 1 forint adót fizetni, és ugye akkor visszasorolták úgymond nagyközségnek. Még 1950-től egyébként községe is visszasorolták a nagyközségből, és 1969-ben lett újra nagyközség, és 2000-ben pedig város. Dévaványán több intézmény is működik, így például 2 általános iskola. A Ványai Ambrus Általános Iskola már sok éves múltra tekint vissza, jól felszerelt tantermek és képzett, folyamatosan fejlődő pedagógusok látják el a mindennapos oktató-nevelő munkát. A város nagyobb programjain is szívesen, nagy lelkesedéssel vesznek részt. A településen több mint 2 évtizede az egyházi iskola is megjelent. Az iskola tavaly ünnepelte a 20. évfordulóját, 91-ben indult. Az, aki hirdeti, s hallja itt az igét, adja néki szívét. Itt van Isten köztünk, ő mit éjjel-nappal, angyal sereg ács magasztal. Szent, szent, szent az Isten, néki énekelnek, a mennyei fényes lelken. Az egyházi nevelés az teljesen átszövi az iskola életét, az egész nevelési rendszerét átszövi tulajdonképpen. A reggeli áhítatoktól a kötelező hittanórákon keresztül, az egyházi ünnepekig, a tantárgyak integrációján keresztül, tehát tulajdonképpen mindenhol megjelenik az egyházi nevelés. Dies irae, dies illa, solet signum.
nagyon kis létszámú osztályok működnek, és ezért az iskola abszolút családias jellegű, és különös figyelemmel tudunk lenni egyenként a gyerekek tanulmányi előmenetelére, illetve nevelésére. A Dévaványai Ecsegi puszták a Körös-Maros Nemzeti Park egyik legnagyobb területű egysége, mely 1975 óta védett. 8 elkülönülő részből áll, területe 13.085 hektár. A terület 2 meghatározó részre oszlik, egyik a Hortobágy-Berettyó ártere, a másik az innen délre, keletre található Szikes puszták. A Dévaványának a hírét is az utóbbi évtizedekben Körös-Maros Nemzeti Parknak a Réhely-Majorban lévő bemutatóközpontja, illetve a túzok nevelés, a túzok mentési program az, ami ismertté tette, így aztán Európában, de mondhatom azt, hogy a világ minden részén a természetkedvelők azok tudják, hogy Európa a legnagyobb testű madara, a túzok, legnagyobb létszámban itt él Magyarországon, és itt indult el ez a program, ami az ő megmentésüket, védelmüket, elszaporításokat igyekszik segíteni. Dévaványa egyik új kulturális színfoltja és idegenforgalmi látványossága a Berecki Imre helytörténeti gyűjtemény. Dr. Berecki Imre néprajzkutató és régész által 65 éven át összegyűjtött adattári, levéltári, néprajzi anyag 2000. április 14-én vált múzeumi intézménnyé, 2000. augusztus 17-én nyílt meg a város előtt. Állandó kiállításaink a néprajzi kiállítás, régészeti kiállítás, illetve a Berecki Imre Emlékmúzeum. 2012-ben adtuk át a Mesterségek Házát, amelyben nagyon sok mesterségnek a műhelyét állítjuk ki, illetve 2012-ben nyertünk egy Hiopos pályázaton, ami miatt most a sáréti kiállítás, sáréti pásztorművészet kiállítása nem látható, tekintettel arra, hogy azt a kiállítást 2013. június 30-án fogjuk átadni.
A település városképi jelentőségű épületei a református és katolikus templom. Ezek a város főterén állnak. A katolikus templom műemlék jellegű épület 1908-ban épült, később barokk, klasszicizáló stílusban. A református templomot 1887-ben építették újjá. A középületeink közül mindenképpen a monumentálisnak is mondható református templom, új klasszicista stílusban épült, részben Ib Miklós ellenőrzése alatt készültek a tervei, római katolikus templom, annak a Szent Anna oltára. A Dévaványai termálfürdőben a 60-as évek elejétől indult be a termálmedence fürdő és kádfürdő. A helybeli lakók több évtizedes használata során bebizonyosodott a víz jótékony hatása, leginkább a reumatikus megbetegedésekben. A nagyszámú érdeklődés hatására a 90-es évek végétől fejlődésnek indult a fürdő. 1960-as évektől van, az nagy átalakítás a 90-es évek elején kezdődött, amikor vízforgatóvá alakították át a medencéket. A kinti részen van két nagyobb medence, tanúszoda és egy úszómedence, amihez egy csúszda is tartozik. Ezen kívül van egy gyógyvizes medencénk, meg egy gyermekpancsoló. A benti részen, ami egész évben üzemel gyógyászat működik, ahol balneoterápia, fizioterápia és járóbeteg szakellátás keretén belül reumatológiai szakrendelés is működik. Ez 2012-ben lett átadva, ez egy ifjúsági tábor, ahol 69 főt tudunk ellátni, 12 faház van, ezek 4 személyesek, 6 darab vízes blokkos faházunk is van, és egy mozgáskorlátozottaknak kialakított rész is van, ahol át tudjuk őket szállásolni. Ehhez tartozik egy kiegészítő portaépület, ahol a vízes blokk külön van, és főzési lehetőségek is. A látnivalók mellett egész évben számos program várja a Dévaványára látogatókat. A július második hétvégén zajlanak nálunk a Dévaványai Városnapok. Ezen alkalmakkor
kezdünk egy komoly zenei koncerttel, ami a református templomban szokott megrendezésre kerülni, másnap pedig a vigadalmi része követ a dolognak, amikor is a gyermekeknek való színpadi programokat, felnőtteknek és minden korosztálynak megfelelő programot kínálunk szabadtéri rendezvény keretén belül, és az estét pedig egy nagyobb szabású koncert szokta zárni. A másik ilyen nagy programunk a augusztus 20-a, ami már közös szervezéssel zajlik a Kuruc Portával. Ezen az alkalmon a Szent István napi ünnep keretén belül ahhoz kapcsolódó programok szintén szabadtéri jelleggel zajlanak, az már a művelődési ház udvarán belül. Országot termett embert ébredj és ne félj. Apádból is sirály fegyvert, lámországot termett embert ébredj és ne félj. A programok sorát a Kádár Ferenc népdaléneklési verseny is színesíti, melyre határunkon túlról is érkeznek dalosok. 2012-ben második alkalommal került megrendezésre a Kádár Ferenc népdaléneklési verseny. 2012-ben már 150 résztvevőt tudtunk a rendezvényen, és 25-en határon túlról is érkeztek, Szamosújvárról versenyzők. Éjfél után sejehaj, kezdtem el szenderedni, jaj de bajós, ki egymást nem szereti. A Vox Humana nevű kórus is szervez néhány éve nagyszabású programot. A kórus 2001 óta működik, akkor alakult 10-15 fő műkedvelő énekesekből,
Jelenleg 32 fő, de van, amikor plusz 1-2, tehát egy kevés kis változás általában szokott lenni. Harmadik éve rendeztük meg 2012-ben a kórus találkozó programunkat, legelőször 2010-ben. Általában a Közép-Magyarország és a Tiszántúl kórusait szoktuk várni ide vendégségben. Egyre több jelentkezők van, ezt minden évben ősszel szoktuk megrendezni, és 100 fölötti fővel mindig. A kórus 2010 május óta működik, mint egyesület, és célkitűzéseink között eleve szerepel, hogy fölvesszük a kapcsolatot határon túli magyar nyelvű kórusokkal, és így benne van a tervünkben, hogy határon túli kórust is várunk a kórus találkozónkra. Dévaványa a sportélet tekintetében is változatos. Van a labdarúgó szakosztály, az a szakosztály, amelyik a legtöbb tagot számlálja. Utána van a birkózó szakosztály, van a sakk szakosztály, még tavalyi évben volt a női labdarúgó és a repülő szakosztály. Jó kapcsolatokat ápolnak a határon túli focistákkal is. Az elmúlt évben jött úgy létre, hogy meglátogattak bennünket a székelykeresztúri testvérvárostól a ottani labdarúgó szakosztály, és volt egy barátságos mérkőzés, és ez viszonozva is volt, hogy tehát a dévaványai labdarúgók is visszamentek egy barátságos mérkőzésre. A Dévaványára érkezőknek a sport tekintetében is van lehetőségük a kikapcsolódásra. Bárki használhatja ezt, még a településen kívüli vendégek is használhatják, természetesen megfelelő ellenértékben a műfőes pályát is, ami 2012-ben lett átadva, tehát azt is ki lehet akár még éjszakai focira is, mert meg lehet világítani az egész pályát és lehet használni. Dévaványán számos sikeres vállalkozás működik, közülük többen a térség adottságainak köszönhetően a mezőgazdasággal foglalkoznak. Mi 2000. október 5-én alakultunk, 13. éve dolgozunk. Szántóföldi növénytermesztés és a szántóföldi növénytermesztés integrációjával foglalkozunk. Itt Dévaványán, amit lehet termeszteni növényeket, a szántóföldön búza, napraforgó, fénymag, lucerna, és hát van más állatnövény is, de kukorica az nincs. Dévavány nem kukorica termőterület.
Itt búzából, hogyha 4,2 tonna terem egy hektáron, az már jó, fénymagból 1,2 tonna, az is jó, napraforgóból 2,2 tonna szintén jó, tehát ezekkel kell számolni, attól függ, milyen a vetésszerkezetnek az összetétele.